a mi segítségünk, Isten tiszteletünk megáldása és megszentelése jöjjön az Úrtól, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy, örök és igaz Isten. Amen. Kedves gyülekezet, drága testvéreim, engedjétek meg, hogy az apostolok cselekedeteinek könyvéből a 4. fejezetnek első 12 versét felolvassam, a mai napra kijelölt új szövetségi szakaszból kalauzunk szerint leülve, alázatos szívvel, figyelemmel hallgassátok. A cselekedetek könyvének 4. fejezetéből így szól ma hozzánk az ige. Amíg beszéltek a néphez, eléjük álltak a papok, a templomőrség parancsnoka és a szadduceusok, bosszankodtak ugyanis azon, hogy tanítják a népet, és azt hirdetik, hogy Jézus által van feltámadás a halálból. Ezek elfogták őket, és mivel már este volt, őrizetbe vették őket másnapig, de azok közül, akik hallgatták az igét, sokan hittek, és a hívő férfiak száma mintegy 5000-re nőtt. Másnap összegyűltek Jeruzsálemben a vezetők, a vének és az írástudók, Annás a főpap, Kajafás, Joannész, Alexandrosz és a főpapi család valamennyi tagja. Középre állították és vallatták őket, milyen hatalommal vagy kinek a nevében tettétek ti ezt. Ekkor Péter, megtelve Szentlélekkel így szólt hozzájuk, népünk vezetői, Izrael vénei. Ha minket ma azért vallattok, mert egy beteg emberrel jót tettünk, és azt kérdezitek, hogyan gyógyult meg, tudjátok meg valamennyien, Izrael egész népével együtt, hogy a názáreti Jézus Krisztus neve által, akit ti megfeszítettetek, akit Isten feltámasztott a halálból, ő általa áll előttetek ez az ember egészségesen. Ez lett a sarokkő, amelyet ti az építők megvetettetek. És nincsen üdvösség senki másban, mert nem is adatott az embereknek az ég alatt más név, amely által üdvözülhetnénk. Drága testvéreim, ezek az élő Isten beszédei, az ég és a föld elmúlnak, beszédei soha el nem múlnak. Gyertek, emeljük fel szívünk, imádkozzunk. Kegyelmes mennyei édesatyánk, örökkévaló Istenünk, életnek Ura és életnek forrása, újra háladással állunk meg a Te színed előtt, és megköszönjük, Uram, hogy életünket megtartottad, de napra felvírasztottál, és hiszük ezért, hogy terved van velünk, hogy jót terveztél az életünk felől, hogy békességet és nem romlást terveztél, és reményteljes jövőt adsz nekünk. Uram, olyan nehéz ezt ma elhinni a szorongattatás idején, a háborúság idején, üldöztetések idején. Mégis segíts komolyan vennünk a Te szavadat, a Te ígéreteidet. Engedd, hogy belekapaszkodjunk azokba, és taníts ma bennünket. Szent lelkeddel formálj ma bennünket. Add nekünk a Te békességedet, amelyet a világ nem adhat, amelyet Te ígértél és Te nyújtasz azoknak, akik benned bíznak. És könyörgünk, édesatyánk, adj bölcsességet az előttünk álló döntésekhez, hogy tudjuk, merre kell mennünk. Kegyelmes Istenünk, adj bátorságot is. Bátorságot, hiszen Te látod, sokszor megremeg az életünk, sokszor megremegnek a tartó pillérei mindnyájunk közös életterének. Uram, engedd meg, hogy emlékezzünk, Te vagy a kőszikla, akire építkeztünk. Ezért maradhat meg az építmény, ezért bírja ki a viharokat. Légy hát közöttünk kegyelmeddel, szólíts meg szent lelkeddel, fiadért, Jézus Krisztusért. Ámen. Kedves testvéreim, szeretett gyülekezet, a már felolvasott szakaszból, a mai napra kijelölt új szövetségi igerészből, az apostolok cselekedeteinek könyvéből, a 4. rész 12. versét újra olvasom. Nincsen üdvösség senki másban, mert nem is adatott az embereknek az ég alatt más név, amely által üdvözülhetnénk. Amen. Kedves gyülekezet, drága testvérek, nagy szeretettel köszöntelek benneteket a nyugalom napján. Egy olyan ige szakasz van előttünk, amelyet azt gondolom, hogy nem először, nem másodszor hallunk. Nagyon sokszor az ünnepkörökhöz kötődően
pünkösdi ünnepkörhöz kötődően ez az igeszakasz előkerül, és tudjuk, ezek az események, ez a párbeszéd éppen közvetlenül pünkösd után zajlik. Ott vannak Péterék a nagy tanács előtt, az oka pedig az, hogy nagy vízhangot kelt Jeruzsálemben, hogy a tanítványok Jézus Krisztus nevében meggyógyítanak egy sánta férfit az ékes kapunál. Fontos pillanat ez a tanítványok életében, mert amit Jézus megígért nekik, az már kézzel fogható valóság, de a nagy tanács, a hivatalos egyház számára ez a lehető legrosszabb hír, amit hallhattak, hiszen ők lezártnak tekintették Jézus Krisztusnak az ügyét, és úgy gondolták, hogy miután kivégzik a mestert, szétszélednek a követői. És mennyire megdöbbenhettek akkor, amikor pünkösd után azt hallják, hogy hatalmas tömeg van együtt, mint egy 3000 ember megtér, létrejön az ősközösség, az ősgyülekezet, és szeretett testvéreim, egyre inkább kezd növekedni, egyre dinamikusabban fejlődik. Most kezdődik el igazán a Krisztus követők táborának növekedése, mert Isten pünkösd napján útnak indítja azokat, akik eddig félelemben, bizonytalanságban éltek, és létrejön egy erőteljes közösség ott Jeruzsálem szívében. És testvéreim, jól tudjuk, hogy itt nem arról van szó, hogy érdeklődő emberek összegyülekeznek, hogy valami érdekeset meghallgassanak, nem alkalmi tömegről van szó, hanem olyan emberekről, akik átadták a szívüket, átadták az életüket Krisztusnak, és akik egymással is teljes közösséget vállaltak. És ebben a közösségben megtörténik az is, amiről Jézus tett ígéretet korábban. Tudnélik, hogy a hitet, az imádságot, a lelki ébredést csodák fogják követni. Csodák fogják hitelesíteni, ha úgy tetszik. Megtörténik az első ilyen csoda. És szeretett testvéreim, a nagy tanács félelmében, aggodalmában, megpróbálja csírájában elfojtani ezt a hatalmas mozgást. Nem tudják, nem fogják még fel, hogy kivel állnak szemben valójában. Elfogadják Pétert, Jánost, kihallgatásra viszik őket, nevek és arcok vannak előttünk, de nézzük meg közelebbről, hogy mire tanít bennünket ez a rövid igeszakasz. Számomra talán a legérdekesebb része ennek az igének úgy közelíthető meg, és szeretném, ha ma ebből a perspektívából, ebből a nézőpontból néznénk minnyájan, hogy kik szerepelnek itt névvel és arccal. Vannak itt fontos nevek. Fel is sorolja ezeket a neveket a Szentírás. Ott van Annás, Kajafás, ott van Johannis, Alexandrosz, vagy régi hagyományos fordításunk szerint János és Sándor. Ezek fontos nevek, fontos emberek. A főpapi családnak a tagjai. Nagyon különös azt látni, hogy a hatalom mindenkor úgy működött, hogy családilag összefonódtak a dolgok. Aki egyszer pozíciót kapott, igyekezett maga mellé rendezni a testvérét, gyermekét, komályát, és lehetne sorolni, és ez megmaradt ez a rendszer, sok évezred eltelt, de ma is sokszor így működik. Az Uram Bátyám rendszerben ott vannak a rokonok, ott vannak a családtagok, látjuk ezt kicsiny országunkban is. És eredet testvérem, ezek az emberek tényleg komoly pozíciót töltöttek be, evilági szemmel, földi szemmel. És ebből a komoly pozícióból ők fenyegetve érzik magukat, amikor egy alternatíva, egy konkurencia feltűnik, mert hiszen ők voltak a hivatalos egyház, ők mondták meg a tutit, ők voltak azok, akik határoztak komoly kérdésekben. És egyszer csak feltűnik a színen Jézus Krisztus, feltűnnek az ő tanítványai, és az emberek tömegesen odafordulnak, ahol szeretetet tapasztalnak, odafordulnak, ahol irgalmat tapasztalnak, odafordulnak, ahol az Isten jelenlétét érzik. Szeretett testvéreim, olyan döbbenetes látni azt, hogy a hatalom emberei nyilván a hatalmukkal élve, ha úgy tetszik visszaélve, a templomőrséget bevonva, a sajátjaikat mozgósítva, előállítják Pétert, Jánost, a többieket. Ugyanaz a forgatókönyv, mondhatnánk, ami korábban is történt, ugyanazt a módszert vetik be, hiszen tudják, hogy ezek a tanítványok Jézus elfogatásakor, kínvallatásakor szétszélettek, megijedtek. Talán még az a hír is megütötte a fülüket, hogy Péter, a legfontosabb tanítványa, szóvívő, 3-szor megtagadja az ő urát és mesterét, és úgy gondolják, hogy ez az egyszerű, primitív, de régi módszer működni fog. Ijesszünk rájuk, fenyegessük meg őket, és akkor elhallgatnak, szétszélednek.
De szeretett testvéreim, ezek a tanítványok már nem azok a tanítványok. Ezek a tanítványok megértették, amit korábban a mester mondott, amikor a zsinagógákba a hatóság és a felsőbbség elé hurcolnak titeket, ne aggódjatok amiatt, hogyan vagy mivel védekezzetek, vagy mit mondjatok. Mert a Szentlélek abban az órában megtanít majd titeket arra, amit mondanotok kell. Testvéreim, különböző korszakai vannak a kereszténységnek, a mindenkori tanítványoknak. Vannak olyan pillanatok az életünkben, amikor békésen élünk, Isten megadja azt, hogy akár évekig, évtizedekig is egy-egy térségben legyen egy viszonylagos nyugalom, békesség, növekedés, áldás, és természetesen vannak olyan időszakok is, amikor próbára tétetünk, amikor a Krisztus követőit üldözni kezdik, vagy számon kérik, amikor valamilyen hatalom szorítani kezd, pusztán azért, mert bennünk konkurenciát lát, olyan egységet, olyan közösséget, olyan hatalmat lát magában a kereszténységben, a keresztény emberekben, amelyen megpróbál leszámolni. Testvérek, 2000 év alatt számtalanszor próbáltak valami módon leszámolni a kereszténységgel. Számtalan hatalom, számtalan név tűnt fel, akik megpróbálták összeszorítani, tönkretenni, kicsinálni a kereszténységet. És testvéreim, azt gondolom, most is egy olyan időszakban élünk, amikor az egyenes krisztusi tanítás sokszor kihívásokkal kell szembenézzen. Sokszor szorongatnak bennünket, pusztán azért, mert Isten igazságát képviseljük. És ilyen vannak olyan pillanatok, vannak olyan percek, ami életünkben, testvérek, amikor a mi életünknek, a mi kereszténységünknek szembe kell nézni egy-egy hatalommal, egy-egy hatósággal. Szembe kell nézni, testvérek, azzal, hogy odaállunk felsőbbségek elé, odaállunk és válaszolnunk kell kérdésekre. Valójában, amikor Annás, Kajafás, János, Sándor nevét olvassuk, a hatalom embereinek a nevét olvassuk, testvérek, de tudjuk, hogy ezek az emberek és ezek az életek az Isten színe előtt és az örökké valóság távlatából mindössze perc emberek. Egy időre adatik hatalom. Olyan szépen mondja ezt Jézus Krisztus, amikor Pilátus magán kihallgatásra hívja be, és megpróbál úgymond a lelkére beszélni, megpróbálja őt valami módon megérteni, és azt mondja neki egy pillanatban, hogy hatalmam van arra, hogy téged elítéljelek, hogy megfeszítselek, de arra is hatalmam van, hogy elengedjelek. És Jézus szelíden válaszol neki, semmi hatalmad nem volna rajtam, ha felülről nem adatott volna neked. És testvérek, ez az első, amit meg kell érteni, a mindenkori hatalom, bármilyen neve legyen, bármilyen címeket hordozzon, az Istentől kap egy időre megbízatást, és az az Isten, aki adja a megbízatást, vissza is tudja vonni azt bármelyik pillanatban. Érdemes így néznünk a mindenkori államra, így néznünk a mindenkori erőszakszervezetekre, titkos szolgálatokra, akik néha az embert szorongatják. Néha az embert megpróbálják ilyen-olyan módon sarokba szorítani. De szeretett testvéreim, nem nagyobbak annál, akitől a megbízatásukat kapták egy időre. És olyan jó azt olvasni, testvérek, hogy Péter, János mernek beszélni, és mernek bizonyságot tenni Krisztusról. Elmerik azt mondani, hogy mi tényszerű dolog, hogy az a Krisztus gyűjtött össze bennünket, az a Krisztus gyógyította meg ezt a sánta embert, akit ti megfeszítettetek, és akit az Isten feltámasztott. Ezek egyértelmű dolgok, de testvérek, valljuk meg alázattal, hogy sokszor élünk olyan korszakokban, időszakokban, most is, amikor a nyilvánvalót nem szabad kimondani, amikor az igazat el kell hallgatni. És Péter megszólal, és vállalja. Vállalja annak minden következményével együtt. Mert hogy akivel ő szemben áll, igen, az valóban Annás, Kajafás, Sándor, János, a mindenkori hatalomnak az akkori kedvezményezettjei, de aki mögötte áll és aki benne dolgozik, a szeretett testvéreim sokkal nagyobb. És itt térek rá arra is, hogy kiállott ezzel a főpapi tanácssal szemben, kiállott a vénekkel szemben, a hatalommal szemben. Mondhatnánk, hogy egyértelmű Péter. Nekünk egyértelmű. De testvérek, milyen folyamat juttatta el
ezt az embert odáig, hogy tényleg Péter legyen. Mert hogy ő Simonnak született, Jóna fiaként. És Jézus az, aki ad neki egy másik nevet. Arámul Kéfá, görögül Petros, Péter. Szeretett testvéreim, új nevet kap a Mestertől, új nevet kap a Megváltótól, és ezen a néven ismerjük mi már őt, de tudjuk, hogy hosszú lelki fejlődés, hosszú vívódás és út vezetett addig, hogy ő valóban sziklává váljon, valóban azzá váljon, aki ott áll a nagy tanács előtt. Mert volt ő félénk kérdésekkel teli tanítvány. Volt ő vergődő élet, amikor Péter csónakjába belép Jézus, és megtörténik az első csodás halfogás, és azt mondja Péter: Uram, menj el tőlem, mert bűnös ember vagyok. Érezte a saját alkalmatlanságát, méltatlanságát, érezte, mennyire elhibázott élete van Krisztus nélkül, és Krisztus mégis elhívja magának, és tanítani kezdi, és formálni kezdi, és amikor megtörténik a pünkösdi csoda, és kiárad Istennek a szent lelke, akkor Péter végre az a Péter, aki meri vállalni az ő megváltóját, az ő mesterét, aki immár nem fél, és immár nem tagad. Olyan jó ezt a Pétert látni. Azért fontos, testvérek, mert nekünk is van nevünk. Mármint velünk született, kapott nevünk, örökségünk. Vannak, testvérek, a génjeinkbe kódol dolgok, vannak a családunkba kódol dolgok, és sokszor ezek húznak bennünket lefelé, és fékeznek bennünket, és azt mondjuk, hogy én ilyen vagyok, meg amolyan vagyok, meg ilyen örökséget hordozok. És szeretett testvéreim, Péternek az élete, Péternek a bizonyságtétele ma tanít bennünket, bíztat bennünket. Isten elkezdte bennünk az ő munkáját, és higgyétek el, testvérek, kiformál bennünket is, és olyanná formál, amilyennek látni akar. Talán még nem tartunk itt. Talán még nincs bennünk ez a szent tűz, és ez a bátorság, és ez a kiállás, és ez a krisztusi gerinc. De testvéreim, lehetséges. És ezt nekünk el kell hinnünk teljes szívvel, hogy a Simonokból Péter lesz, hogy a gyáva, tagadó, meghunyászkodó tanítványokból lesz egy igazi vezető, igazi elöljáró, igazi apostol és kőszikla. Nem azért, mert emberileg felkészült. Nem azért, mert annyit gyúrt erre a szerepkörre, hanem azért, mert Krisztus kimunkálta ezt benne az ő szent lelke által. És ahogy Péter megszólal és bizonyságot tesz, a tudatlannak hit, képzetlennek hit apostolokkal szemben alul marad a 70 tagú nagy tanács. Olyan jó, testvérek, kimondani, hogy a mi alkalmasságunk nem emberektől jön, és nem emberektől függ. Isten az, aki alkalmassá tesz, alkalmassá formál. Tőle ered az igazi alkalmasság, ő alkotott meg bennünket, ő ismer a legjobban bennünket, ő adta a talentumainkat, és ő tudja kihozni belőlünk a legtöbbet és a legjobbat. Ha engedünk neki, ha hagyjuk, hogy vezessen az ő lelkével, ha hagyjuk, hogy megtisztítson. Amíg Péter egocentrikus volt, ameddig saját erőből, saját kútfőből próbált jó tanítvány, jó ember lenni, mindig kudarcot vallott. És eljut Krisztus megtagadásáig. De amikor átengedi a szívét, az életét Krisztusnak, az ő szent lelkének, akkor egyszerűen azzá válik, akinek mindig is lennie kellett. Testvéreim, ezt nekünk is érdemes ma megfontolnunk. Isten egy lelki fejlődés útján vezet bennünket. És nehéz dolga van velünk, mert keményfejűek vagyunk, mert sokszor megyünk a saját vágyaink, saját elképzeléseink után, de az Isten nem adja fel ezt a munkát. Higgyétek el, amit elkezdett bennünk, bevégzi Jézus Krisztus napjára. És éppen ezért ennek a történetnek nyilván sejtitek és gondolhatjátok, a legfontosabb alakja és a legfontosabb név a történetben, amelyet próbáltak a nagy tanács tagjai soha ki nem mondani. Kicsit úgy hivatkoztak Jézusra, hogy a tudjuk ki, de Péter kimondja. Kimondja, hogy Jézus Krisztus, a názáreti Jézus Krisztus nevében gyógyítottuk meg ezt az embert.
És kimondja azt is, hogy nincsen üdvösség senki másban, mert nem is adatot az embereknek az ég alatt más név, amely által üdvözülhetnénk. A név. Az a név, amely minden név fölött való. Az a név, amelyet nem emberi módon szereztek, mert mi sokszor dolgozunk azon, hogy a nevünk jelentsen valamit, hogy felkerüljön majd a történelem lapjaira. Mi dolgozunk azon, hogy bekerüljünk újságcikkekbe, és olyan jól esik, néha simogatja az emberek lelkét, ha valahol egy 2 perces tévériportban kiírják a nevét. És azt gondoljuk, hogy ezzel elértünk valamit, nevet szereztünk magunknak. És szeretett testvéreim, olyan sokszor dolgozunk azon, hogy a név legalább egy kis ideig fennmaradjon. Egy kis ideig a köztudatban maradjon, hogy el ne felejtsék, de testvéreim, ezek a nevek kopnak. Kopnak a történelemkönyvek lapjain, kopnak az internet hasábjain, kopnak még a fejfákon és sírköveken is. Mert szeretett testvéreim, ezek emberi nevek és emberi teljesítmény van mögöttük, de van egy név, amely minden névnél drágább, minden névnél nagyobb, és ez semmit nem kopott meg az évek, az évezredek alatt, ez pedig Jézus Krisztusnak a neve. Honnan való ez a név? Testvérek, nem szerezték ezt a nevet. Nem dicső hadjáratokkal, nem politikai tettekkel, nem valamilyen művészeti vagy tudományos eredménnyel került fel ez a név a térképre, a történelemnek a színére. Ezt az Isten adta ezt a nevet. Hogy is mondja Pál a Filippi belieknek a Krisztus himnuszban, az az indulat legyen bennetek, ami Krisztus Jézusban is megvolt, mert ő Isten formájában lévén nem tekintette zsákmánynak, hogy egyenlő Istennel, hanem megüresítette önmagát, szolgai formát vett fel, emberekhez hasonlóvá lett, és magatartásában is embernek bizonyult. Megalázta magát, és engedelmeskedett mind halálig, mégpedig a kereszt halálig. Ezért fel is magasztalta őt Isten mindenek fölé, és azt a nevet adományozta neki, amely minden névnél nagyobb, hogy Jézus nevére minden térd meghajoljon, mennyieké, földieké, és föld alattiaké, és minden nyelv vallja, hogy Jézus Krisztus Úr az Atya Isten dicsőségére. Testvéreim, aki érti ezt, ott volt Péter, ott volt János, ott volt a többi tanítvány, ők már értették ezt, hogy ők kinek a nevében járnak el, kinek a nevében állnak meg a nagy tanács előtt. Ki az, aki velük van és bennük van, azok nem félnek, azok nem remegnek, mert tudják, hogy a legnagyobb név oltalma alatt állnak. És szeretett testvéreim, ma nekünk is ezt ki kellene mondani. Vívódásainkban, aggodalmainkban, félelmeink közepette, hogy én nem a magamé vagyok, ahogy hitvallásunk mondja, hanem az én hűséges Uramnak és megváltómnak, Jézus Krisztusnak a tulajdona. Az övé vagyok, hozzátartozom, keresztény vagyok. Igen, fontos az, hogy református emberek vagyunk. Fontos az a lelki örökség, amit hordozunk 500 éve, de még fontosabb, hogy Krisztushoz tartozunk, keresztények vagyunk. És testvéreim, ez aranyfedezet. Bármi történjen körülöttünk, bármilyen történelmi korszakba lépjünk, bármilyen szorongattatás vagy üldöztetés jöjjön, Jézus Krisztuséi vagyunk, hozzátartozunk. És igen, sok minden megváltozhat. Azt is ki kell mondani alázattal, hogy a mi teljesítményünk, az általunk felépített dolgok, ezek veszendőek. Pál erről olyan nyíltan beszél, amikor azt mondja, hogy mindazt, amit elértem, felépítettem, létrehoztam, kárnak és szemétnek ítélem. Érti és felfogja hívő emberként, hogy ezek nem tartós dolgok. Igen, felkerülhet a nevünk egy-egy lapra, felkerülhet a nevünk egy-egy oklevére, elismerésre, kitűzhetnénk ránk mindenféle rendet, de szeretett testvéreim, valójában nem ez számít. Egy kedves idős szolgatársam mindig azt mondja, az számít igazán, hogy az élet könyvébe be van-e írva a nevünk. És hogyha be van írva a nevünk, ha Jézus Krisztus által üdvösségünk van, mennyei polgárjogunk van, akkor feltételezem, testvéreim, hogy értjük azt is, hogy Péter miért mert kiállni.
Miért merte az életét kockára tenni? Miért mert nyíltan beszélni és őszintén? Azért, mert tudta, hogy nem tehetnek vele bármit. Mert az élete az Úr kezében van. És szeretett testvérem, ezt nekünk is jó lenne teljes szívvel elhinni, hogy egy hajszál sem hullhat le a fejünkről, ami mennyei atyánk tudta nélkül, akarata nélkül, ami életünk az Úr kezében vagy, mert mi az Úréi vagyunk, az Úrhoz tartozunk, annak a névnek vagyunk, szeretett testvéreim, az elkötelezettjei, amely minden név fölött való. Testvérek, annyi minden más vált fontossá a mi életünkben. Annyi minden másért dolgozunk, gürcölünk, küzdködünk, és valahogy sokszor háttérbe szorul az, ami a legdrágább és a legfontosabb, hogy mi a Krisztuséi vagyunk. Kívánom, hogy hadd kerüljen ez újra az előtérbe. Hadd legyen ez a legfontosabb. Hadd legyen ez az, ami meglátszik messziről, és nyilvánvaló módon látszik meg. Amikor Antiókiában elnevezik az első hívő embereket kereszténynek, akkor ezért nevezték el így őket, mert azt mondták, olyanok, mint Krisztus. Krisztushoz hasonlók. Olyan jó lenne, ha bennünket is így ismernének, így látnának, hogy az életünk a Mesterre mutat. Az életünk útjelző tábla a menny felé. Adja Isten, drága testvéreim, hogy nyilvánvaló legyen, hogy mi kihez tartozunk. Nyilvánvaló legyen, hogy ki a mi mesterünk és megváltunk. És nyilvánvalóvá legyen az is, hogy ebben a névben hatalom van. Adja Isten, hogy megtapasztaljuk azt, amit az első jeruzsálemi közösség. Megtapasztaljuk az egységet. Megtapasztaljuk a testvéri lelkületet. Megtapasztaljuk a csodákat, a meghallgatott imádságokat. És megtapasztaljuk azt, hogy Jézus valóban jelen van azok között, akik segítségül hívják őt. Legyen így, testvérek. Amen. Emeljük fel szívünket. Imádkozzunk. Úr Jézus Krisztus, drága megváltunk, Mesterünk, bocsáss meg nekünk, hogy sokszor valóban arra megy el sok időnk és sok energiánk, hogy itt ebben a földi világban, abban a néhány évtizedben, amit itt tölthetünk, nevet akarunk szerezni magunknak. Annyit küszködünk ezért, hogy elismerjenek, meglássanak. Uram, bocsáss meg nekünk, hogy sokszor elfelejtjük, hogy nem ez a mi végső hazánk, hogy az örökké valóság irányába tartunk, és mindez, amit felépítünk, létrehozunk, valóban csak rövid ideig való, elporlad, elenyészik. Segíts, Uram, hogy hűségesen szolgáljunk Téged azokban az években, ameddig itt tartasz, de az életünk ne önmagát fényezze, hanem, Uram, taníts meg arra, hogy rád mutassunk. Mindent a Te dicsőségedre tegyünk, hogy nyilvánvaló legyen a mi életünkön, hogy minden erőt, hatalmat, tehetséget, sikert és eredményt tőled kaptunk, tőled vettünk el. Kegyelmes édesatyánk, örökkévaló Istenünk, Te tudod, hogy honnan indultunk. Te tudod, hogy elmondhatjuk magunkról, hogy Simonként, Jóna fiaként láttuk meg a napvilágot, elkövettünk baklövéseket, vannak szégyenfoltjaink, vannak mulasztásaink, bűneink, és nagyon sok munkád van abban, hogy ma itt lehetünk előtted, hogy itt vagyunk ma a Te házadban. A Te szent lelked, Uram, ma is dolgozik, hisszük, ma is formál bennünket, hogy egykor azzá váljunk mindnyájan, akinek látni akarsz. Legyünk a mai kornak, mai időnek a Pétereivé, kőszikláivá. Legyünk olyan emberek, akiket érdemes követni, akinek a szavára érdemes hallgatni, akiknek tőled kapott tekintélye van, és mennyei édesatyánk, legyünk olyan emberek, akik készek szolgálni, dolgozni, és készek mindenkor bizonyságot tenni Jézus Krisztusról. Uram, vedd el a félelmeinket, vedd el az aggodalmunkat, vedd el a múltnak a szégyenét. Engedd, Uram, hogy Téged szolgáljon a mi életünk. Engedd, Uram, hogy olyan nevünk legyen,
amely tőled kapott név. És végül, Uram, könyörgünk azért, hogy a mi életünk hirdesse, hogy Jézus Krisztus Úr, hogy mindenek meghallják és jól megtanulják. Engedd, Uram, hogy minden dolgunkban, nem csak a vasárnapi istentiszteleti órában, de a munkánkban, a családi életünkben, a hétköznapi döntéseinkben is tetten érhető legyen, világos legyen, hogy kihez tartozunk, kinek a neve és zászlaja alatt élünk. Uram, így kérünk áldást, így kérünk erőt, és így kérünk bátorságot az előttünk lévő időszakhoz. Uram, bármi történjék körülöttünk, bármi történjék mi velünk, engedd, hogy békességünk legyen. Engedd, Uram, hogy előre tartsunk, meg ne rettenjünk. Kegyelmes Istenünk, ha kedves előtted, gyűjtsd össze a mi népünket, szétszórodott fiainkat, leányainkat, erősítsd meg a mi gyülekezetünket, hogy váljon hasonlóvá a jeruzsálemi ősközösséghez. Uram, engedd, hogy imádkozó és szolgáló emberek legyünk, és engedd, hogy a mi imádságaink célba érjenek, és láthassunk csodákat, láthassunk gyógyulásokat, láthassunk helyreálló életeket. Mennyei édesatyánk, könyörgünk, hogy adj ennek az országnak, ennek a kivérzett népnek békességet. Uram, engedd, hogy elhallgassanak a fegyverek. Engedd, hogy eljöjjön a gyógyulásnak, az újjáépítésnek az ideje. Felséges Istenünk, Jézus Krisztus nevében kérünk, akinek a neve minden név fölött való, hallgass meg. Ámen. Mondjuk el együtt, testvéreim, az Úrtól tanult imádságot. Mi, Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünk, add meg nékünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, még éppen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Ámen. Mindezek után Istennek választottai, az Úr Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Istennek szeretete, és a Szentlélek megáldó és vigasztaló jelenléte legyen és maradjon minnyájatokkal. Ámen.